Tudjátok, mi hiányzik még a szeosz életérzéshez? Egy igazi, jó, exkluzív vacsorást, ami majd június 19-én, szombaton lesz, ahol egy díva, egy énekesnő fog fellépni akusztikus gitárral, és ehhez egy olyan exkluzív menüsort fogunk összeállítani, előétel, főétel, desszert és welcome drinkkel, ami igazán méltó lesz egy gyönyörű, szép, csillagos estéhez. Az utolsó etap, ami 9-kor kezdődik, a második felvonás, ott pedig a végén befejezve akár egy jó mulatsággal zárni a napot. Ezt semmiképpen ne hagyjátok ki, azt javaslom, időben foglaljanak asztalt, mert a helyek száma korlátozott, és mindenkit várunk nagyon sok szeretettel az exkluzív vacsorasztünkre ide a Szeoszkába. Tartsatok velem, és kövessetek be!